Tomi farkát. Befüstölöm Tomi farkát, értitek? Szabályosan. Ledobom APC hosszra basszátok. Az Tominak a farkából a szőrök, hogy bogás mutánsok jönnek kifele, baszol. Nem. Hamupipőke. Hamupipőke ott vagy ki a geci. A Tarzan vagy ki a geci, ja. Tarzan az nem jó. Ja, Tarzan. Ez Tomi Néha vagy... eltéved. Néha eltéved. Ja, néha eltéved a szőrbokák között. Ja. Nem baja. Szállnak, neki Na. megy. Na, Csak akkor utána meg izé. nyáron talizzunk itt, valahol itt a közelbe, érted, mondjuk átmehetünk dörögre is két bicskával, megölünk pár, azt titek nem? Pár feketét. Nem, Tomi majd fog aludni, azt éjjel kivágom a faszát. Azt eladom a bolhapacon. Hozzányúlsz. És Kuvasz megveszi. Apám veszi meg, igazad van, teljes mértékben bocsánatot kérek. Cső, ki vagy? Szia! vagyok. Jaj. Justin Bieberről volt szó előbb, és azt mondtuk, hogy Tomi faszából Justin Bieber ér, és ott meg Jó, már neki. És nekem ehhez mi közöm van? az psz, maradj csendben. Aló. Na szóval Tomi, hogy lesz? Hozzá a fürdőnadrágot, vagy pucíron befeszítesz azt a... valahol, és... Mondom, I know it. Ja, azt mondtad, azt meg a szőrcsomóból a golya úgy kitűnik, így ezt... Nagyon tudja. Hát az meg nekem szokásom ezt csinálni mindig. Ha? Én éjjel-nappal ezeket csinálom kint a fürdőben. Velem. Mi? Velem. Mert Tomi? Vagy Kuvasz, mert te nyaltad már? Van egy két Dog a négy alatt. Ha kiverem Van lenőti egy a két. kurva anyudat. Szállj be gyerek, szopjál meleg gyíkot. Mert ha nem jön ide, Kuvasz, gyíkok. Ah, komoly. Nem mutatom meg. Na, maradjunk már egyet! Na várjál már, még izgalom van. Ne a faszomat szopkodjátok. Szólj, ha elég, Ricsi. Már elég, már sok is. Ja, jó van, bocsánat.